Gergő vagyok, és ebben a videóban nem más fogunk csinálni, mint Squad Busterözni fogunk. Ugye ez a Supercell legújabb játéka, nemrég kezdtem el igazából. Most a célom ezt a Baby Witch-et elérni, mondjuk már még nincs meg, azért ez a célom. És most itt tudom evolválni ezt a goblint, evolváljuk is. Köszönöm szépen a 100 feliratkozót, ez nekem nagyon sokat jelent, mert rérláda közben. Big, és ez volt az egyik legfőbb célom, hogy ezt elérem, és egyszerűen egy nap alatt meg lett. Egy nap alatt feliratkoztak 52-en. Szóval köszönöm szépen, szerintem gyűjtsük be ezeket a jutalmakat, amiket tudunk, és menjünk is egy meccset. Na, srácok, itt mindjárt indul is a meccs, én az Archer Queen-t választom. Ezt megöljük. Bejövünk a cipőjén. Gyűjtünk 3 coint, meg is van, és most kiválasztjuk a goblint. És kaptunk is érte coint. Ezt nem tudtam, mert még nem volt goblinom, szóval tudja. Letöltek így sajnos. Dreget választjuk. Ez mi ez a bab? Jongocsa. Megöltük ezt a boss. Hát a boss féleséget. Rá is megyünk egy ládára. És szerintem megint Dreget választom. Kiszedem ezt a fát, hogy harcoljanak, mert kell a coin. Ezt ládát is. És szerintem nem megyünk rá. Kiválasztjuk a barbariánt. Igen, le fog szakadni a feed. Jelezte. Közben nagyon okosan próbálok magyarázni, hogy mi történik. Nem tudom követni a dolgokat. Ezt a ládát kiszedjük, és akkor meg is van a 23 coin. Ebből már ki is tudjuk váltani. Legyen a goblin. Nekem erősnek tűnik a goblin. Eléggé. Főleg, hogy már nem baby. Minden megvan a 25 coin. Ezt gyorsan meg is öljük, és akkor már meg is lesz a 25 coin. Pont a 25. Egyel több. Még egy Greget. Ezt a minibosst is megöljük. Már kezd jönni a bokor. Kötelező módon az aha. Egy nagy Gregünk van. Ami egy ütésbe kiszedi a fát. Kb. Nem tudom. Menni kéne a gembányához, mert lehet, hogy az baj, mondjuk az baj. Remélem jó a hang, meg minden. Hát hagyjátok békén. Jó? Coin kéne. Azt akarom, hogy berássak ide. Coin bányához majd. Mikor nyílik ki? 15 másodperc. Ha bárkivel akar futni, az itt. Akkor most. Most futás. Harcolunk. Jó, rájuk megyünk. Jújjúj. Miniboss. Miniboss. Gyorsan megöljük. Elgurult. Már. 2 miniboss itt van. Jó, az lehet nem a legjobb ötlet. Epic Chest, Barbarian King. 5-ek vagyunk. Most nagyon pörgős amúgy ez a játék. Most nem mennyi 21 gyorsításon van, akkor bye-bye. Gyorsan ezt kinyírjuk.
Jó, ezeket elálljuk. Jó, szép. Jó, légy mondtam negyedikre még visszahoztam. Az a baj, szerintem már tudjuk loptuk. Hatodik. Pont leelőztük. De bocs, hogy krákogok, csak krákogok. Come on, kis félsző, nem kapok el sokat, come on-ra kapunk. Csickem. Tökéletes. Még 2 küldit kell megcsinálni, Bast 90 monster, és Pickup 300 gem. Nézzük meg közben a shopba, hogy mi van. Mit érné meg. Hát szerintem ez. És akkor felhúzom. Evolválnom, és akkor nem baby lesz, mint klasszik. És be tudom claimelni a chest ticketet. Meg azt nézem, Dynamite-ot 2-es szintűre felhúzom, de nem tudom. Mert van 10 000 ér bent. Igazából 10 darab kártyája, de nem tudom, hogy felhúzom-e. Szerintem Dynamite felhúzom. És az Archer Queen. Ezeket felhúzom. Archer Queen. Klasszikra felhúztam. És még a Dynamite-omat is. Klasszikra. Jó. És megcsináltuk, és akkor többi rewardot már csak a videó végén fogom beklémelni. Szerintem tök jó kis izgalmas játék. Nem tudom, ti hogy vagytok vele. Közben is indítjuk a meccset. Ha akartok Minecraftos videókat úgy, hogy új világot kezdjek, akkor azt valahol nyugodtan jelezzétek, kirakom ilyen bejegyzésbe. Nem reggel kezdek. De nyugodtan vagy valahova írjátok le nekem, hogyha nem tiltja le a YouTube a kommenteket, akkor ez alá a videó alá is leírhatjátok, hogy legyen, hogy legyen-e, vagy ne, Minecraftos világ, Minecraftban új sorozat. Igazából én most van kedvem Minecraftozni, és most ezt ezért így kérdezem, mert hogy nem tudom mennyire nézzétek. Az ott le fog szakadni. Ez most elég hülye ötlet volt a Dynát, de viszont mégis jó. Nem is néztem a izét. Barbarian. Hát ez a skol. Nem, miért nem áll meg? Én megöltem. Basszom. Jó, most egyelőre még én vagyok az első egyelőre. Jó. Várjunk közben. Az igen, meg is öltük. Haladgatunk azért. Arra még rá is mehetünk. Igazából meg is nekem is segített. Baszték, ez is megvan. Kiválaszték Elprémot. És mindenki rám jön, de nem tudnak csinálni semmit. Amúgy. Jó, ez is rám jön. Bro, mit csinálsz? Ez mi? Miért jön rám mindenki? Az a vicces, hogy megölök mindenkit, de rám jön mindenki, és megölök mindenkit. Greg? De ez nagyon pörgős amúgy ilyenkor. Hogy van 73 az első? Na jó, 3 Giantba. Jó, 3 Giant, most már én vagyok az első. Gyere ide. Akkor gyere ide. Na, gyere ide. Ne fejjél. Jó. Ezt látnom kéne. Úgy. Ja, hagyjál. Én nem akartál rám jönni, fura. Ők voltat választok.
Most nem érkeztek, nem tudok. Koltot választok. Nem, már megöltünk. Ha, jó, hatunk a gyors középre. Most fog kinyitni. Most fog kinyitni. Tessék, ott dobok egy bombát, csak hogy segítsek. Azaz. Jó. És már megy a felvétel. Úristen, nagyon kell figyelni mindenre. Úristen, itt nagyon kevés. Úristen, rámegyek. Itt nagyon necces. Itt ide jövök, választok karaktert. Barbarian King. Jó. Itt valahogy még én vagyok az első. Epici Barbarian King. Jövök. Most fog széttörni a láda. Úristen! 300! Mennyi van nálam? 190! Ugye 200 van nálam. Ezt el fogok venni valamit. Jó! És megnyertem! Na ez nagyon izgalmas volt, srácok. Ez a meccs. Szépen látom ide. Nézzük, milyen láda lesz. Hát egy goblin. Na, mindjárt össze is jövök, indítsuk is a meccset. Na srácok, amikor elindítottam a meccset, kidobott a játék, és most így random itt bedobott a meccs közepébe, és nem tudom, hogy ez mi volt. Elmentem nekem valószínűleg. Eléggé. Archerként. Harmadikok vagyunk, nem tudom, hogy bot hozta idáig, nem tudom. Valószínűleg. De elég jól haladunk, és jó kicsit választott azért. Nem a legjobbakat, de valószínűleg csak döreget az elején. Megközelítik őt is. Igen. Snapchat hagyjál már. Medic. Gyorsan ezt a fát szedjük ki. Jó. Másodikok vagyunk. Jó. Nem, ez bocsánat. Ó. Bocsánat ki. Bocsánat ki. Jó, és meg is öltük. Jó. Barbarian King. Gyere ide. Jön neki. Gyere ide. Jaj. Tudod, üldözök már legyen. Azért én is mindjárt elkezdem. Gyere ki. Jó, Barbarian King. És elég gyorsan levittem a HP-ját. Szia! Nem jön innen. Kicsit gyorsan viszem le a HP-ját. Második hely lett szerintem. Nem is tudom. És pont első, úristen! Jó, ezt ki kell screenelnem. Ezt nem tudom, hogy... És úristen, első lettem. És a top 5 streak megy tovább, és ezért kapok bónusz. Az igen. A skeletont remélem öltem. Ez a bónusz rare-be felment. Nézzük, mi lesz. Rare-kire Medic. Beginner challenge, és megvan a 20 000 coin a napi jutalomba. Beginner challenge-be.
Ez egy common chest. Open 30 chest, pick up 300 coin. Trigger 6 fusions. Még nem tudom mi. Mindig itt tartunk, viszont tudunk evolválni. Medicus és Evolution. Közben nézem a shopba, hogy Medicus veszek és evolválom. Hát a chickenben nem tudom, hogy tudnak evolválni, de lehet fogom. Tudnak evolválni. Szóval fogom is. Evolve és plusz 1. Akkor most van 3. Jó. Még mi van free a shopban? Ez free? De nem, ezt meg kell venni hozzá. Írjátok meg kommentbe, hogy ezek közül az offerek közül megvegyek valamelyik offert, mert ha akarjátok, megveszem. Na, akkor baby, chicken. És akkor evolválom, akkor egyre több karakterem klasszik. Mint látjátok, Coltra egyszerűen nem tudok szerezni. Itt tudnak szerezni 130 darabot, és még, jaj, hát ez a legdrágább offer, szóval ne kínozzatok. Amelyiket akarjátok, az kirakok megjegyzést, hogy melyik offert vegyem meg. Azt megveszem. Úristen, ez mire vállalkoztam. Nem van dőlve. De akkor mi free? Mondom, véletlen azt ír, fix ezekre írja, csak bagos. De ez baj, ez csak akkor lehet, hogyha megveszem. Mindegy. Úristen a Game Pass. A Game Pass-et Evolós. Jaj. Na jó, szerintem én ezt az Activate Super Pass-t ezt meg fogom venni a következő videóban. És ezt gyűjtöm. És mint látjátok, amúgy itt járnám menni. Battle Item, Epic Chest. Igazából ma ezt a 20-as szintet el kéne érni. Hát vagy minimum a 15-eset, de... Jó, Epic Chestig elmegyünk, aztán befejezzük a videót, mert már így is hosszú. Megnézem, mit tudok customizolni. Androidot berakom a helyére. Nem az Androidot. Jaj, úgy csuklottam egyet. Aha, látjátok, már csak a koltom nem 2-es szintű. Mert az összes 2-es szintű. Igen, megvan a Witch, Emi. És akkor Epic ládát is ki tudjuk majd nyitni, ez is tud majd fejlődni. Medic. Jó. Skeletonokat és pusztítani. Amúgy magam még lehet felveszek egy Minecraft videót, mert most nagyon van kedvem Minecraftozni. Minecraft vagy Fortnite videót fogok felvenni, nem tudom még. Szerintem Minecraftot, mert Fortnite-ot nem nagyon játszik Fortnite-ra egy ideje, azt már rossz player vagyok. De majd amúgy az is lehet, hogy veszek fel Fortiba videót. Mindegy, ezt majd meglátom. El Primo Punch. Amúgy itt le lehet esni? Szerintem csak, hogyha alattat szakad le a híd. Az a baj, a kommenteket le fogja tiltani a YouTube valószínűleg. Mindegy, ez persze, hogy rám jöttek, igen? Igen, rám jöttek. Igen, rám jöttek. Mondjuk ez most lehet, hogy nekem jó. Nem jó. Gyors, ezt fog kiválasztani. Siker. Jó, elfutunk. Ezt megöljük. Ne. A csirke. Ez az. Csirke, menekülj. Úristen. Csirke, add meg. Ó, ez egy csirke.
Úristen! Ez a hatalmas egy comeback volt. Jó, Greggel kivágjuk a fát, meg addig lesz volna a következő chest. Úristen, ez nagyon nagy comeback volt. Ilyen comebacket még életemben nem csináltam. Jó, megyünk. Na, közben a székemet is be kéne odaadni, mert nagyon az öreg. Ha akartok majd ilyen setup építős ilyen videót, vagy majd 1000 feliratkozónál kiderül, 1000 feliratkozónál tudok live-olni, vagy majd ilyen setup építős live-ot. Ezt a bombát azt ide bedobjuk, mert közben Hillel is szolgál, jó, le is győztük. Tigre is beadta a megát. Jó. Bam. Az igen. Beadta a megát. Jó. Ez nagyon nagy. Amúgy ezt én ingyen kaptam meg, nem tudom ti, hogy vettek ezzel. Én ezt ingyen kaptam meg. Még reget. Gyere ide, megám van. Jó. El tigre. Gyere ide. De elfutott. Most nem beszélni. És oda bedobjuk a bombát. Befutottunk. Sokra nem. Tartson. Barbarian King, jó, az tökéletes. És most fog széttörni. Most fog mindjárt széttörni, nem? Most kell. Nem? Most nem. Megállom. Bro. Na ezzel még viszont comeback-eltek. Ó, nem. Ezzel max. Ezt még megölöm. Az a baj, ezt belopja. Jó, gyorsan. Ez hatalmas a comeback. Hatalmas a comeback. Úristen. Harmadik helyre megcsináltam. Harmadik helyre. Jó, harmadik hely. Felhoztam. 101-jel. Jó, tudunk fejlődni. 5-öt tudunk fejlődni. Come on, chestből. Come on. Super big. Nézzük, mit tudom. 8-at El Primóra. Lehet tudom evolválni. Aha, tudom evolválni El Primót. Na, klasszik Primó. Sőt, El Primó már klasszik. Coltra kéne, Colt az milyen? Come on. De akkor Come on chestben nyissak már rá. Hú, ez pedig nagyon kéne ez a biztos, hogy nem veszem meg. Most még nem. Következő videóban. Ó, Rérfesz. Power up, big. Or power. Nézzük mi a belőle, és 5 Dynamite-ra. Lehet tudom evolválni Dynamite-ra. Én nem ebbe akarok. És tudom evolválni Dynamite-ra. Van 2. Van 2 klasszik. Nagyon gyorsan ki kéne maxolni, szerintem még menjünk egy meccset. Már megvan az Epic Chest. Hát jó. Jöttek, ennyi is lett volna az videó. Ha tetszett, nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel, légy Coltra. Jó, meg azt még így. És így tudom. Hagyjál már, nem akarok. Ezt nem hiszem el. Ez most komoly. Big lett, egyben rányomtam. Archer Queen, és ezt lehet tudom evolválni. Nem, srácok, várjatok. Meg itt a Battle Mode, meg ilyen küldiket bekrémelek gyorsan aztán. De most miért akarja? Ez mi? Ez mi? Ezt megnézem ezt a meccset a Witch-el. Ez már nagyon hosszú lesz ez a videó. Na, most tudom, El Primót választom. Gyorsan ide jövök.
El Primo! És ilyen. A bombám. És nem fogok feleslegesen használni. Egyet kéne még megölnöm. Jó, thank you. Az azt jelenti, hogy Greg. És akkor a Greg... Ha megvan Greg, onnan már nyert tudjuk volna, mert akkor már tudom vágni ezeket a fákat. Ez az hogy történik? Mi ez a láda ott fent a sarokban? Ez a Collect Coins küldés megy. Mennyi coin kell? Ez mire jó? Mindjárt meg lesz a Battle Bag. Az nem tudom mire jó amúgy a Battle Bag. Arra soha nem kérdeztek, hogy mire jó. De meg kicsit fejlettebb játékos leszek. Ki? Jó, ügyes hátfadó. Jajjaj. Pont 15 kajunk van. Fusion. Az igen. Greg egy picit erős lett. Csak egy picit. Szia. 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 Mondom szia. Mondom szia. Jó? Na, szia mindenki. Jó. Szia. Nem is hangál. Nem ad a range, azt is úristen. Jó, csak mindeneket nyilván. Közben ezt is megöljük. Ezután a videón után megnézem, hány feliratkozóm van, mert már lehet több lett. És meccsek még nagyon gyorsan kell lejátszani. Most nagyon rámegyek mindenkinek, most nagyon harcolós leszek. Jó, free. Archer Queen, jó, Archer Queen. Gyere, gyere ide, Naruto. Nem érdekel a bombán. Hány bombája van? Hány bombája van? Hogy menj már innen. Jó. Rage. Ezt vegyük meg. Úristen. Jó, azért. Greg. Greg. Jó. Most kell oda menni. Köszi! Szia! Jó, az most... az most... Nincs ilyen valahol a földön. Gyere rám. Na, srácok, közben majd látjátok, műszaki hiba történt. Felhívott anyukám. Azt úgyis kivágom, nem mindegy. Visszahoztam első helyre valahogy, befutottam. És tudunk fejlődni nagyon. Hetet tudunk fejlődni. Super big common chest. Amiből létszik volt is. No way. De a Barbariant azt... és én nem tudom. Miért nem volt? Pinata! Hát a semmi. Biztos. Sobba már nincs semmi. Hát igazából megnézem. Jó, ezek közül itt ne írjatok nagyon semmit. Ezt meg főleg nem. A 48 000 forintosat. A többi offerből írhattok, hogy melyiket vegyem meg. Még azt nézem, hogy 10 000 forint. Kéne fejleszteni nagyon a Colton. Most nem grindra, mindegy, csak ennyi is lett volna ez videó. Tetszett, nyomjatok egy like-ot, és iratkozzatok fel, hello!